A mai biciklitúránk egy Gyergyő-medence, egy kiskörtúra, mely Gyergyő-Szentmiklóson kívül 6 helyiséget fog érinteni: Tekerőpatakot, Kémfalvát, Újfalut, Csomagfalvát, Alfalut és Szájfalut. Eléggé fúj a szél, itt most menet közben. Lassan kiérünk Gyergyő-Szentmiklósról. Az időjárás előrejelzések hát felhőt, meg villámot, meg esőt mondtak. Na majd meglátjuk, hogy alakul. Látunk egy csapat túrázót, nem vagyunk egyedül, csak ellentétes irányba. Tekerőpatak következik. Hamarosan letérünk a Csíkszereda felé vezető útról, Újfalu irányába. Képsorok, melyeket lehet többen is felismernek. És persze a vasúti átjáró, amely általában hosszan szokott várakoztatni. Most nyitott! Jó napot, egészséget! Előtérben Tornyosmód-Élhegy. Elég jól elborult az ég. Továbbra is. Na hát, lássuk! Közben Újfaluban vagyunk. Ugye Kémfalvából átrohantunk egyből. Ezen az útvonalon jutunk el a Libáni átjáróhoz, melyen keresztül udvarhelyet lehet megkötni. Közben megérkeztünk Újfalunak a központjába. Íme egy újabb rész és egy régebbi rész. Újfaluról többek között jó tudni, hogy azért Újfalu, mert a régi falut tulajdonképpen újjáépítették, pontosabban más helyre is. Régebbi helye a Katorzsa határvidéke volt. Most jelen pillanatban eltértünk Gyergyó-Csomagfalva irányába. Látható Csomagfalva irányába, hogy valami zúg. Reméljük nem érik utó. Előtérben Tornyosmód-Élhegy, Csomagfalvi-Délhegy. És kapaszkodó Csomagfalva előtt. Gyergyó-Csomagfalva határában. Íme a tér. Templom. Hirtelen véget is ért Csomagfalva,
most lépünk be a faluba. Csak az érdekesség kedvéért. Tulajdonképpen egy szűk óra alatt lekerekeztünk a faluig, tekerőpatak, Éfalva, Csolfalva érintésével, és most haladunk Szárhegy irányába. Íme a kelemi havasok. Néhol még havas csúcsai. Előtérben Szárhegy. Lázár kastélyt, kicsit közelebb, amíg még jól látszik innen. Szármán hegynek a aljában vagyunk, és feltérünk Gyergyószent Miklós irányába. Idő az boros volt, folyamatosan nagy kilátásban nem volt részünk, de lényeg, körbejártuk a medencét, a medencének egy szűkebb körét, utolsó nekifutás a város irányába. Szeretnék hosszabban is bringázni, és kezdünk. Nagyon jó útvonal ez, hiszen van egy kis távolság is, nagyobb emelkedés nincsen, szintemelkedés. Éppen egy körútról van szó, amely bizonyos értelemben látványos is. Megfelelő